Üdvözlünk a számunkra legklasszabb generálkivitelező cégnél. Gyere, megmutatjuk a központunkat, ahol elindítjuk a munkáinkat. Itt mindent mi terveztünk, saját terveink és igényeink alapján készítettünk el. Kezdjük az alapoktól. Ha belépsz hozzánk, kolléganőnktől biztosan útbaigazítást fogsz kapni. Az ügyfélszolgálat mögött zajlik az építési projektjeink vezetése és adminisztrációja. Izgalmasabb feladat, mint amilyennek elsőre hangzik. Mielőtt tovább megyünk, kávézunk egyet a konyhában, ami nálunk is központi hely. Szinte mindig tudsz pár jó szót váltani valakivel. A másik legmozgalmasabb helyszínünk a tárgyaló. Itt találkozunk az ügyfelekkel, ahol átbeszéljük a projekteket, és itt vannak a fejtágítások, amit hol külsős tréner, hol kolléga tart. Az emeleti üvegkalitkában döntünk a stratégiai fejlesztésekről, a projektekről, beruházásokról. A szerződéseink, a cégtervei ezen az asztalon kerülnek véglegesítésre. A belső építészeti feladatokat is itt beszéljük át. Az asztalos üzemünk segíti az általunk tervezett, megépített helyiségeket meleggé és otthonossá varázsolni. Talán láttad már pár munkánkat, csak nem tudod, hogy azt mi készítettük. Amit a megrendelő megálmodott, megtervezzük, legyártjuk, összeállítjuk és beépítjük. Asztalos kollégáink szaktudása garancia arra, hogy a legjobb minőség ne csak elvárás, hanem kézzel fogható termék legyen. A logisztikai csapatunk részese az építkezéseknek, segíti az alap- és segédanyagok kijuttatását a helyszínekre. És mit csinálunk, amikor nem dolgozunk? Közösségi terünk nyújt lehetőséget a munka utáni kikapcsolódásra, csapatépítésre, számunkra fontos események megünneplésére. Ha örömmel lennél a csapatunk tagja, szeretettel várunk egy bemutatkozásra. Talán egymást keressük, és évtizedekig kollégák leszünk.